kockákat váltogatni fogják látni a haverjén babással, szóval lényegében 4 kockát fogok kirakni egymás után, dobásos váltással. És ott a dobó is. Oldalról. Most minden szemszögből csinálom. De inkább minden dob. Csak majd egyszer lehet? Csak majd egyszer lehet? Ne foglalkozzatok, mert a suliba veszünk fel a folyosón, és... Hát azon látszódik, mert ott az ajtó. Ja, ez igaz. Mindjárt kirogom az egészet. Mint Chuck Norris a izét. De most nem veszünk. Nem mindegy. Szóval a hanggal ne nagyon foglalkozzatok, hát mindenféleről körbe beszélünk. Hát Majdnem sikerült a 6-os kirakás. csak megszakítottam, az is talál. Ja, köcsög. Csak nehogy lássa a videót. Ja. Egy készen is van. Rakd a földre. Rakom a kölit. Már ez egy sticker lesz. De olyan sticker lesz, hát de az egyik eleme el van törve Dominik jó voltából. Nem direkt volt. Nem is az enyém, szóval... De majd ő fog venni egy másikat nekem. Nem amúgy. Csak egy elemet fog nekem venni. Ki? Ezt ki fogom megfizetni. Semmi, csak úgy simán. Így körözve megyek. Te kis körözött. Igen. Ja, látom. Eddig jól haladunk. Jól haladsz. 2 kocka már megvan. De minden csak rajtam múlik, mert én rakom. Hát de a videóson is. Meg az, hogy aki fölveszi. Úgyhogy igazából ez csak a munka. Ha esetleg valamelyik kockát elejteném kirakás közben, az véletlen lesz, szóval azt felvesztem és folytatom tovább a kirakást. Jó van, most a csalások engedélyezettek. Kész van még egy. És el sem ejtettem. Rakom a harmadik kockát, és már zsibban a kezem. Én is így voltam már azzal. De ez most én csinálom, akkor te vagy nem pedig. Hát de mikor én is így kiraktam a harmadikat, akkor is fájt a kezem. Arra meg az hát ujjam. volt, egy órán keresztül kockázott. Az volt, haverom az volt. És komolyan gyögybe volt a keze. Tényleg? Legalábbis volt a keze. Nem tudtam mozgatni. Nagyon nehezen. Az igen. Az aztán kocka. Full kockás volt. Ja, amúgy ez is egy félig kocka osztály. Ja, majdnem az összes hű kockázik. Én vagyok a kocka. Nem, a kékesi Kocka volt. Nem, a Gógtomi a kocka király. Ja, Ja, igen, igen. a Gógtomi a Ha kocka. alig 30 másodperces a Most miközben rekordja. megy a kirakás, közben beszélgetünk ilyen kockás dolgokról, de ha igazán nem is akartok a hangba figyelni, nyomjátok a hangszóra, és nézzétek, hogy kirakunk egymás után 4 kockát. Szerintem ez valami őrület. Mi? Hogy 4 kockát. 4 kockát kipakolsz. Érted a képernyőt, Domi? Nem kell. De. Jól csinálja eddig. Azért csináld. Most hiába nyomkodom. De azért érünk ezt, hogy ne sötétüljön ez a képernyő. Mondtuk, ez a suliban van. Igen. Mint az anyádat. Jó van ez a kocka. Elcseszem, tapálni anyát téglasz. És azt se zavarjon titeket, hogy csúnyán beszélünk benne. Végül is milyenek vagyunk. Csak kéne, nincs csak még kamerát. Dani, majd nézegessél ki az ablakon, hát ha jön, mert akkor vörös kód is leállítom. Jó van, láttam, Everinc cseszekszőt. Ez a kocka, ez a stúdiós, ez néha rosszalkodik, ezt lehet, hogy most abba fogom hagyni, akkor ez 3 és feles kirakás. Cseszeksz ki. Jó van, én konkrét vagyok, mint a bundás kenyér. Jó, ezt a kockát hagyom a nagy szalba, váltás. Akkor ez lesz 3 és feles kirakás.
Én addig azt kirakom. Jó, de te most vidizel. Lesz 3 és feles kirakás. Jó, lesz így is, ugye? Nem is lehet venni. Lesz ez 3 és feles kirakás is akár. Mármint Most 3 és az, feles rakok. aki videózza, szóval Dominik, ő is videózik. Vagy ő is kirakja a kockát, Ő is kocka. Igen, igazából mi hárman vagyunk kocká. Evelyn, menj innen, légy szíves, és ugye mondtuk, hogy egy suliba vagyunk, csak Igen, mondtuk, hogy a suliba vagyunk. Néhány nap között gyerek az, meg most az ajtón Shits, please. nem verseny. A videó. Ugye mondtuk, hogy a suliban Ugye vagyunk, a ezért. Rudi és a Dominik. És aki meg eddig dobálta a kockát, most meg videózik, az pedig A Dominik ugye készen lett, ugye? Az a kockával, mint a Rudi elkezdett, csak ez 3 és feles, Ugye már és eddig- feles kirakás. 3 kocka készen van. Most az a Rudi az enyémet rakja éppenséggel, de úgy látom mindjárt elkészül. Egy soron bent van, Így néz ki. És a az, kocka gyűjteményük. Ja. de majd még gyűjtünk, igazából van még otthon egy aholunk, csak azt nem hozhatjuk be. Sajnos. Különböző okok miatt a licenszerződés megtiltotta. A Winfos licenszerződés. Ja, a Finfos. Direkt így mondjuk, hogy Jó van. Ennek Lehet, hogy lesz, az akkor lesz 2, és összesen 2 plusz 2-es kirakás, mert a felét én rakom ki, felét meg Dominit fogja befejezni. Domi, ez tök jó vagy. Egyébként elejtette a kockámat ez a kis izé. Nem én múltam. Hát már nem figyelt, de hát Istenem. Kocka. Kocka közelről. És egy kocka eltakarja az objektívot. Isten. Zombi kocka. Ez a kocka, ez a sticker lesz, ez meg itt el van törve. Igen, ő jó voltából, ugye Igen, ez látjátok. az a kocka, amit eltört. Igen, ez a srác. Ez az én kockám. Ez a Dani kockája, nem? Az a Dani kockája, amit most éppen Igen. Dominikra. Ez az én stúdiósom, ez az én Dajan versenykockám, ez pedig a Domi eltört sticker lesz. De még jó. De még jó, igen. De még jó, igaz, hogy az Isten meg a ragasztó tartja már csak össze, de akkor még jó. Főleg inkább az Áll Isten. már ki velem. De kibakok, mert el is befelrúglak. Ezt a videó az most névből az is lehet a cím, hogy kirakás plusz viccelődés. A kirakásos vicc. Epic! Big fight! Kész! És És ilyen építettünk belőle egy Rubik tornyot. Ennyi volt.